két csapatkapitány, Csongrádi az egyik, Klincsárszky a másik oldalon választ. A Partizan Belgrád az UEFA kupa első fordulójában a máltai Rabat Ajax ellen győzött kétszer 2-0-ra, tehát biztosan jutott tovább. A második forduló már jóval rázósabb volt. Az angol Queen Park Rangers ellen az első mérkőzésen 6-2-re kikaptak a belgrádiak. Érdekes, hogy ott is 2-1-re vezettek, és így kaptak ki 6-1-re. Aztán a visszavágón 4-0-ra nyert a Partizan Belgrád, ez pedig a továbbjutását jelentette, ugye az idegenben lőtt gólok alapján. A videóton idei mérlegét gondolom mindenki ismeri, a Cseszor Csuhai indul be mellette, Novák Burcsához, ott a beadás, és Omerovics. Pedig Szabó jól futott a hosszú oldalon. Az első lassítani való esemény. Májer emel, Novák, Burcsa, Omerovics jól helyezkedett. Csongrádi. Radanovics lépett ki. Csongrádi. Nováktól. Középen ott van Szabó, már benne a 16-oson, szép lövés mellé! Két gyors videóton akció, nagyon szépen fordult a Szabóról. Radanovicsról és a hiányról. Vég. Radanovics rágta ki, Csuhai teszi vissza. Burcsát is egy picit meglepte a dolog, ott van a helyzet, Szabó! Gól! Szabó József az első félidő 11. percében megszerezte a videótoknak a vezetést. Nagyon szép akció. Vég hozza föl a szabadrúgás után. Teszi be. Megpattan Radanovicson a labda. Csuhai fejjel vissza, Burcsa. Egyből be. Novák lábát is érintve. Szabó 1-0. Rugás, Novák. Visszakapja, kicsit nehezen tudta megállítani, lekezelni, Vég. Jó indítás Burcsa felé, ott a túloldalon Novák, teljesen egyedül helyzetben. És elrontja. Ez bosszantó hiba. Ebben bizony benne volt a második gól. Az első félidő 18. percében lassítva, egy remek indítás Burcsának. Messze pattan Nováktól. Úgy jutott rajta Csuhai. Savicsanyin fejelte vissza Dimitrijevic. Máncét keresik a labdákkal, az erőre vágott labdákkal. Ima most Mánce egyedül megszerzi, és még az a szerencsé, hogy belebonyolódik a cseleibe. A 23. perc, 1-0-ás videóton vezetésnél. Partizán kirúgás. Vadász Dimitrijevic elől. Szabó fordulna. Novák szerzi vissza. Ott van a túloldalon Májer. Burcsa kéri a másik oldalon. Lehet lőni Omerovics. Csongrádin túljut Dimitrijevic. Indítja Smájicsot. Nagyon gyorsak a jugoszlávok, rettentő gyorsak. Klincsárszky. Smájics. Négyen ott a magyar 16-osnál Dimitrijevic. Nincs les, bizony nincs les. És itt se sok hiányzott. Csongrádi. Csuhai. Burcsa. Csak kérte volna Végtől. Májer. Vadász. Csongrádi indítja, Májer. Ott van középen Szabó, Májer. Szabó, gól!
Harmadik perc a második félidőben. Mayer beadásából Szabó megszerezte a Videóton második gólját. Csongrádi remek indítása, Marjanovics lemarad. Nagyon fontos, szép beadás. Szabónak az üres kapuba kellett csak találnia. Mayer, aki nagyon sokat változtatta a helyét, ezúttal a bal szélen tűnt fel. Novák, vadászhoz. Szabó felé száll a labda, meg is tolja, Burcsa van ott, Burcsa! 11-es! Burcsa kéri el Kalicsanyintól a labdát, aki szabálytalankodik. Kircsen nem is Kalicsanyin, Rojevics volt az, aki Burcsát lenyomja a 16-os vonala után néhány centivel a földre. Második félidő, 4. perc, 11-eshez jutott a Videóton. Szabó teszi le a labdát. Csongrádi megy reklamálni. De jó lenne tudni, hogy mit. Nézzük Szabót. Gól! 3-0! Szabó mesterhármasával az 5. percben a második félidőben. Videóton Partizán Belgrád 3-0. Omerovics pedig még a lövés előtt el is mozdul. Tehetetlen. Mayer. Novák indul. Csak én már éppen lesz se futott. Vadász is indul, teljesen egyedül kapja. Mayer helyzetben, ott a lövés. Burcsa lövését fogta. Omerovics megint. Kirsen ítélete. Radovics jön. Zsivkovics passzolt rosszul, Horváth Gábor küzd Radovicsal. Másodszor, a harmadszorra sem tudja szerelni. Ott a lövési lehetőség. Burcsa lábáról került vissza. Tud ki valamennyi Videóton játékos, Zsivkovics. Bizony most veszélyeztetnek a jugoszlávok. Na itt indul, most beszerült a Videóton. Vadász ügyesen. És most meg lehet indulni, fiúk. Novák kapja Vadásztól, illetve Burcsától. Novák középen Szabó. A túloldalon Mayer. Szabó! Azt elengedi Szabó! Hát te szobrot kap Székesfehérvárot! Akkor, amikor elkeseredetten támad a Partizán Belgrád, egy gyors ellenakció, egy jó beadás és egy gyönyörű perdítés. Itt van ismételve, Novák megy el, Radovics lemarad. És Szabó pontosan érkezik, ballábbal teszi be a kapuba. 4-0. Csongrádi zavarná. Vadász sikerrel zavarta. Mayer. Itt van most innen a bal szélen. Kérné Burcsától, kapja, de nem lehetett előreadni, mert többen is lesen voltak. Rossz passz Mayerre is. Mayer elszedi Radovicstól, bravo! Burcsa kéri középen. Ez túl Mayer, fantasztikus! Bravo Mayer! A második félidő 35. percében Videóton Partizán Belgrád 5-0. Mayer harcosságát és ravasságát dicséri ez a gól. Itt fölnéz, csinál egy cselt. Itt még egyszer fölnéz, hogy kinek lehetne középre adni, és becsapja Omerovicsot is. 5-0.
szeretném mondani. Kirsen játékvezető. Ebben a pillanatban lefújja Partizán Belgrád videóton Partizán Belgrád 5-0. Az öröm már elveszi a figyelemkészséget, a koncentrációt is. Újabb bravúros kupa teljesítményű Székesfehérvárat a Videotontól. Ölelkező fehérvári játékosok kiütötték a Partizán Belgrádot. A visszavágón 2 hét múlva 5 gólos előny, hát az bizony másoknak mondható. Nagyon megint csak remek perceket szerzett önöknek, velünk együtt. Mármint televíziósoknak itt Fehérváron. Nagyszerű teljesítmény a magyar bajnokaspiránstól. 5 szép gól a Partizán Belgrád hálójában. Örüljünk, mi pedig köszönjük a figyelmüket, a viszontlátásra, a viszonthallásra.